A mai modern világban mindenki csak is a legjobbat akarja, főleg a számítógép építésben. De eljutottunk ahhoz, hogy alapalkatrészek már rakétáznak fel árban a mesterséges intelligencia segítsége miatt, mint például a memóriának, a tárhelyeknek, és hamarosan meg lehet, hogy a grafikus kártyáknak is. Ezért ebben a videóban azt a kérdést fogom megválaszolni, hogy akinek régi hardware van, tud-e esetleg modern játékokat játszani. A gépet, amit teszteltem, az én régi gépem volt 2020-ból. És nekem megtette, amit akarta rajta akkor. De mostában a performance az kicsit hit or miss. A következő a spec. Egy harmadik generációs Intel Core 3 GHz-en, 16 GB DDR3 memória, illetve egy GTX 1650. Tárhelynek volt egy 200 GB-os SSD, friss Windows telepítéssel, na de a memóriánál csak egy bajom volt, hogy nem 2x8-as, hanem 4x4-es volt. És az már nagyon tiszta volt, hogy így nem lesz nagy performance, hiszen single channel-on fut, és nem dual channel-on fut. Benchmarkolás közben mindent a gépen vételeztem, hiszen még nincs capture cardom, szóval nem garantált, hogy ugyanúgy fog futni akármilyen játék a benchmarkban. De most már eleget beszéltem, kezdjünk neki a benchmarkoknak. Deep Rock Galacticban a magas presetet használva 1080p-ben az átlag FPS-ünk 77 volt. Az 1% lóak 19 tájékán. Szerintem nem a legrosszabb adat, amit hoztam ebből a gépből, de nem is a legjobb. 60 FPS-ben lehet játszani, persze, simán. De ha valaki többre akar menni, akkor ez nem éppen ideális. Illetve ha több effektus van egyszerre a képernyőn, hatalmas frame dropokat tudunk tapasztalni. Bloons TD6-ban, 1440p-ben az átlag FPS-ünk 191, az 1% log pedig 52. Ez nem annyira rossz, ahhoz képest, hogy nem gondoltam, hogy ez a kártya bírja a 1440p-t. És meglepett, hogy ilyen stabilan fut ahhoz képest. Meg vagyok lepődve. Bravo GTX 1650. Ami performance-ot illeti, early game általában könnyebb futni, hiszen nincs annyira sok effektus a képernyőn, de late game közben már sokkal több és több effektus van, és ezért droppolunk egész 50 valamennyi FPS-re ilyen esetekben. 200 plusz roundok után pedig több mint, vagy inkább mondanám kevesebb mint 30 FPS-re is tapasztalatból mondom. Mindestében az alapbeállításokon, megint 1440p-ben átlag 567 FPS. Az 1% log pedig 288. Most ez attól függ, hogy vagy PvP-zel, vagy pedig inkább casual vagy, és jobban csinálod a defense game módokat. Mindenféleképp magas lesz a framerate. Azt garantálom. Minecraftban egy local game-be 16 chunkkal 1440p-be átlag FPS-ünk 95 volt, 1% low pedig 10 FPS. Ez mind azért van, mert új chunkokat generál a game. Ezért az először nehezebben fogsz futni, főleg ennyi chunkkal, de idő után stabilizálódni fog, minél többet vagyunk in-game. Rocket League-ben, 1080p-ben, High Quality Render Quality-n és Quality Render Detail-en elértünk egy átlag 97 FPS-t. Az 1% lók elérték a 42-t, de a meccsek elején mindig laggolni fog persze.
Makeway-ben a legmagasabb preseten, vagyis high ebben az esetben, és 1440p-be átlag 64 FPS. Meg vagyok megint csak lepődve. Fenomenális. Az 1% low-ok, 44 FPS, és hát... szavam nincs. Jó, minden jó fut ezen. Hát nem hiszem el. Counter-Strike 2-ben, 1080p-ben, és ezekkel a beállításokon a képernyőn elérte az átlag 60 FPS-t, az 1% low-ok pedig 5 FPS-t. Feltételezem, hogy ez biztos magasabb lesz, mert ez casual lobbyban játszódott le, és nem kompetitív lobbyba. Ami 5v5, ez meg 10v10. Szóval magasabb lehet az érték, de nem garantálom, mert nem, azt én tényleg nem teszteltem ki. És egy pár klippet hiteltem is. Half-Life 2-ben, high preseten, 1440p-be, hát ez nem is volt kérdés. Fenomenálisan fut. Ez alapom game a világon. De azért betettem, hát ha eléri a max framerate-et, ami 300 ebben az esetben. Amit most a háttérben lehet látni, az én, hogy szenvedek Borderlands 2-t megcsinálni. DLL probléma volt, valószínű, csak lusta voltam megoldani, szóval... Ja. The Long Drive-ban... jó, nem volt a legjobb a framerate, ezt megmondom. 45 FPS átlag, 1% low-ok pedig 15. És ez csak SSD 1080p-be. 220-ra azért nem megyek le, mert az már nagyon durva. Végül összegezve, mennyire lehet jól futtatni ezeket a játékokat? Ahhoz képest eléggé jó, amire számítottam. Én őszintén meg voltam lepődve a egyeseknél, hogy olyan jó fut amennyire, egyeseknél kevésbé, de jó, nem baj. Megvan annak is megvan annak is a pillanatja. Ha tetszett ez a videó, iratkozz fel, tegyél egy lájkot a videóra, oszd meg a barátaiddal. Ha van valami más ötletetek, kérlek írjátok meg lent a kommentokban, mivel hiszen minden kommentot elolvasok.